Duna Bogdányban a hagyományoknak megfelelően a Fábián Sebestyén kápolnánál található millenniumi emlékműnél tartották meg az augusztus 20-ai községi megemlékezést. A rendezvény nyitányaként a zeneiskola fúvózenekar adott térzenét, majd a himnusz közös eléneklésével vette kezdetét az ünnepség, melyen dr. Németh József jegyző mondott ünnepi beszédet. A Kárpát-medencében 5000 éve laktak a história által is feljegyzett népek. Illírek, trákok, kelták, rómaiak, hunok, különböző germán törzsek, avarok és frankok, akik vagy beolvadtak a többi nép közé, vagy nyomtalanul eltűntek. A magyarság meg tudott maradni, 1000 éves államot alapítani, amellyel az életére törő nagy birodalmakat is túlélte. Ezért ezen a napon nem csak emlékeznünk, de tanulnunk is kell a Szent Király élet példájából. Igazodási pont ő minden magyarnak. Az igaz értékekért való összefogás embere, aki népe javát keresi. Nem rövid távon gondolkodik, világos utat mutat. Igaz ember, aki nem csak az utat jelöli ki, de maga is azon jár. Példa minden ember és minden kor vezetői számára. Akkor és azzal folytatjuk Szent István országépítő életművét, ha mindenki a saját helyén megteszi azt, ami az ő sajátos küldetése. A Fábián Sebestyén kápolna egyszerű későbarokk épület. Oromzatos, válköves, egyenes záródású kapujának zárókövében az 1844-es évszám olvasható. Valószínűleg az 1838-as árvíz utáni újjáépítését jelöli. Fábián és Sebestyén kultusza a svábság bejövetelével jelent meg a községben, 1730-ban falu ünnepé is vált január 20-a. E kápolna mellett állította föl a millenniumi emlékművet 1896-ban a község a magyarok bejövetelének 1000 éves jubileumára az országban zajló évfordulós megemlékezések hatására. Érdekesség, hogy ekkora terület a község déli szélét jelentette. Az emlékművet az 1980-as években újították fel, és ekkor rendezték a környezetét a kertbarátok és magánszemélyek közreműködésével. A magyar államiság ünnepén azóta is itt tartják a községi megemlékezéseket. Az ünnepségen helyi zenészek működtek közre. Ifja Pott Rezső átiratában zongora, valamint hegedű kísérettel csendültek fel dalok. Amíg nem éltél, nehéz éveket.